Keresztő működése. A keresztő tetején található edényben mindig víznek kell lennie, tehát működés közben figyelni kell, hogy után kell töltögetni, tele is lehet akár rakni, és az gőzöl, az adja a nedvességet és a hőt is. Nagyon fontos, hogy ne legyen üres, mert le tud égni, de pontosan ezért van rajta ez a hőkioldó, tehát alapvetően ezt a gombot soha nem kell tekergetni, ez egy biztonsági hőkioldó, ez azért van rajta, hogy amennyiben a víz elfogy és felforrósodik a tepsi, akkor leoldja az egész szerkezetet. Ez a bekapcsoló gomb. Normál körülmények közt ezzel tudom állítani a gőzerősséget, hogy mennyire szeretnék erőset és meleget. Akkor működik a keresztő, hogyha mind a két izzó ég. Az azt jelenti, hogy a zöld izzó mutatja, hogy a biztonsági beállított hőfokon belül vagyunk, és a piros az azt jelenti, hogy fűt, tehát még nem érte el a beállított kívánt értéket az általunk feltekert gombbal a hőfok. Amennyiben a zöld ég, de a piros elalszik, az azt jelenti, hogy már elértük a hőfokot, amit beállítottunk. Ilyenkor, ha kevésnek érezzük a hőfokot, akkor feljebb tekerhetjük, és újra be fog kapcsolni. De alapvetően, hogyha nem állítunk rajta, akkor ahogy vissza fog esni a hőfok, akkor újra be fog kapcsolni, és ott tartja plusz-minusz 3-4 fokon. Azon a beállításon fogja tartani magát a keresztő, amire be voltunk állítva. Amennyiben csak a piros ég és a zöld nem, az azt jelenti, hogy nem fűt a keresztő, mert valószínűleg elfogyott belőle a víz, és a hőkioldó kikapcsolt. Ilyenkor semmilyen más teendő nincsen, meg kell várni, míg kihűl, fel kell tölteni vízzel, és ha újra égni fog a zöld, akkor újra fog működni a keresztő.